Az Úr Jézus Krisztus szeretetével köszöntöm a kedves megjelenteket, Nyíregyháza különböző keresztény felekezeteinek tagjait, lelkészeit és minden szolgálóját a 2025. évi ökumenikus imahét nyíregyházi alkalmainak nyitó Isten tiszteletén. Megkülönböztetett szeretettel és tisztelettel köszöntöm Szocska Ábel püspök atyát, a ma esti ige hirdetőt. Ezen a héten az észak-olaszországi Bosse ökumenikus férfi és női monasztikus közössége állította össze az elmélkedési és imatémákat, amit a kezemben tartok ebben a füzetben. Idén van annak az első ökumenikus egyetemes zsinatnak az 1700. évfordulója, amelyet első Konstantinusz római császár hívott össze Krisztus után 325 májusában. Ez a zsinat május 20-ától bő 2 hónapon át július 25-ig ülésezett a Konstantinápoly melletti Níceában. Idei imaheti istentiszteleteink középpontjában egyrészt a níceai hitvallás főbb tételei vannak, másrészt pedig arra a kérdésre adnak ezek választ, amelyet az Úr Jézus Krisztus tett föl Mártának a Lázár sírja melletti beszélgetésében. Ez az ige szakasz talán minden este is el fog hangozni, de fontosnak tartottuk, hogy a kezdő alkalmon mindenképpen hangozzék el. A János általi evangélium 11. fejezetéből a 17-től a 27. versig. Így van megírva ott az ige. Amikor Jézus megérkezett, megtudta, hogy Lázár már 4 napja a sírban van. Betánia pedig közel volt Jeruzsálemhez, mintegy 15 futamnyira, és a zsidók közül sokan mentek Mártához és Máriához, hogy vigasztalják őket testvérük miatt. Márta, amint meghallotta, hogy Jézus jön, elébe ment, Mária pedig otthon maradt. Márta akkor azt mondta Jézusnak: Uram, ha itt lettél volna, nem halt volna meg a testvérem. De most is tudom, hogy amit csak kérsz Istentől, megadja neked. Jézus azt mondta neki: feltámad a testvéred. Márta így válaszolt: tudom, hogy feltámad a feltámadáskor, az utolsó napon. Ekkor Jézus azt mondta: én vagyok a feltámadás és az élet. Aki hisz én bennem, ha meghal is él, és mindenki, aki él és hisz én bennem, soha meg nem hal. Hiszed-é ezt? Azt mondta neki: igen, Uram, én hiszem, hogy te vagy a Krisztus, az Isten fia, akinek el kellett jönnie a világba. Az imahét első napjára azt a témát adták meg olasz testvéreink, hogy a világot kormányzó Isten atyasága és gondviselése. Ahogy összeállították az imahét anyagát, olvasmányokat is tártak elénk, amelyeket az egyházatyáktól idéztek. Én most milánói Szent Ambrus Krisztus után 337-től 397-ig élt egyházatyától szeretnék egy idézetet felolvasni. Az élet forrása a legfőbb jó, akiből mindenek számára az élet feltételei származnak, miközben neki önmagában maradó élete van. Senkitől sem kap semmit, mintha bármira is szüksége lenne. Ő adja másoknak a jót, inkább, mint hogy másoktól kölcsönözné magának, hiszen nincs szüksége ránk. Mi lehet tehát nagyszerűbb, mint közeledni hozzá, és mint ragaszkodni hozzá? Mi lehet ennél nagyobb öröm? Mit kívánhat még, aki látta és ingyen megízlelte az élet vizének forrását? Ha ilyenekként vagyunk itt, és ha ilyenekké szeretnénk válni, akkor ezekre a gondolatokra is hangolódva énekeljünk újra egy éneket, és aztán hallgassunk meg olyan igéket, amelyeket a ma estére elénk tártak. Az ének így kezdődik: Uram Jézus, légy velünk!
Imádkozzunk. Ahogy az ének szavaiban is kértünk, Úrunk Jézus, ne hagyj el bennünket. Látod, hogy milyen állapotban jöttünk ide, és tudod azt is, hogy hogyan megyünk tovább. Ismered nem csak a mai napunkat, az elmúlt hetünket, ennek az esztendőnek ezt a 19 napját, ismered az egész eddigi életünket, sőt, mielőtt te világra jöttünk volna, te már akkor ismertél. És köszönjük, hogy jót terveztél velünk, és ezzel a mai nappal is. Hogy ide jöhettünk, az a te kegyelmedből van, és megvalljuk, hogy rád vagyunk szorulva, Urunk. Megvalljuk, hogy nálad nélkül elveszettek, bűneinkben megmaradók, mások számára ártalmasok, és téged gyalázók vagyunk. De arra kérünk, hogy ne hagyj el bennünket abban az állapotunkban, hanem emelj föl magadhoz, aki szent vagy, aki tökéletes vagy, aki örökkévaló dicsőségben laksz, és elérhetetlen világosságban. És köszönjük azt, hogy méltatsz bennünket, hogy oda vigyél minket is. Azért könyörgünk, Urunk, hogy segíts meg a mostani istentiszteleten rád figyelésél, hogy a magunk dolgait most háttérbe tudjuk szorítani, és amit te akarsz adni nekünk, azelőtt nyissuk ki a szívünket. Kérlek, hogy a te ígéd formáljon bennünket egyre jobban a te fiadhoz, Jézushoz hasonlóvá. Kérünk, tedd meg ezt a te szent lelked által a mai esténken, és segíts, hogy ez a személyes hívő életünkre, és a mi gyülekezeti életünkre is jó hatással, előre menetellel, a te igéd és országod terjedésével hadd járhasson. Kérünk, adj ébredést, és adj a te ügyednek gazdag és győzedelmes terjedést. Kérünk, hogy hadd fogadhassuk be a te ígédet, ahogyan azt hallani fogjuk nem sokára. Ámen. Kedves gyülekezet, a baptista gyülekezet 2 női szolgálattevőjét kértem meg, hogy ezen az estén olvassanak Isten igéjéből. Hadd kérjem először Csené Bárdos Orsolyát, a női kör vezetőjét, hogy jöjjön és olvasson az Ószövetségből Ézsaiás könyve 63. fejezetének egyik szakaszát. Hallgassuk figyelmes szívvel az igét. Visszaemlékezett népe a régi időkre, Mózesre. Hol van, aki a tengerből kihozta nyájának pásztorát? Hol van, aki belé öntötte szent lelkét? Hol van, aki dicső karjával megragadta Mózes jobb kezét? Ketté hasította előttük a vizet, örök nevet szerezve magának. Átvezette őket a mélységes vizeken, mint egy lovat a pusztán, még csak meg sem botlottak. Mint mikor a jószág pihenni tér a völgybe, úgy pihentette meg őket az Úr lelke. Így terelgetted népedet, dicső nevet szerezve magadnak. Tekints le az égből, nézd le szent és dicső hajlékodból. Hol van féltő szereteted és hatalmad? Szánalmadat, irgalmadat miért vonod meg tőlünk? Hiszen te vagy a mi atyánk. Ábrahám nem ismer bennünket, Izrael nem törődik velünk. Uram, te vagy a mi atyánk, ősidőktől fogva megváltónknak nevezünk. Miért engeded, Uram, hogy letévedjünk utaidról? Miért engeded, hogy a szívünk kemény legyen, és ne féljen téged? Fordulj oda ismét a te szolgáidhoz, a törzsekhez, melyek a te örök tulajdonod. Most hallgassunk meg egy Zsoltár részletet, papné Major Krisztina felolvasásában, aki a gyülekezetünk vasárnapiskolai vezető tanítója. 139. Zsoltár első 6 verse, a közepéről 2 és a végéről 2 vers. A karmesternek Dávid Zsoltára. Uram, te megvizsgálsz és ismersz engem. Tudod, ha leülök, vagy ha felállok, messziről is észreveszed szándékomat. Szemmel tartod járásomat és pihenésemet, gondod van minden utamra.
Még nyelvemen sincs a szó, te már pontosan tudod, Uram. Minden oldalról körülfogtál, kezedet rajtam tartod. Csodálatos nekem ez a tudás, igen magas, nem tudom felfogni. Te alkottad veséimet, te formáltál anyám méhében. Magasztallak téged, mert félelmetes vagy, és csodálatos. Csodálatosak alkotásaid, és lelkem jól tudja ezt. Vizsgálj meg, Istenem, ismerd meg szívemet. Próbálj meg, és ismerd meg gondolataimat. Nézd meg, nem járok-e téves úton, és vezess az örökkévalóság útján. És még a korintusi első levélből egy új szövetségi szakaszt hallgasson meg a gyülekezet. A korintusi első levél 8. fejezetének a 3-tól 6. versét. De ha valaki szereti az Istent, azt ismeri az Isten. Tehát ami a bálványáldozati hús evését illeti, tudjuk, hogy nincs bálvány a világon, és hogy Isten sincs senki más, hanem csak egy. Mert ha vannak is úgynevezett istenek, akár az égben, akár a földön, mint ahogy sok Isten és sok Úr van, mindazáltal nekünk egy Istenünk van, az Atya, akitől van a mindenség, és mi is érte vagyunk. És egy Urunk, Jézus Krisztus, aki által van a mindenség, és mi is ő általa. Kedves gyülekezet, az igék meghallgatása után szeretném bejelenteni az igehirdetést. Megkérjük Szocska Ábel görögkatolikus megyés püspök urat, hogy menjen fel a szószékre és szólja hozzánk Isten igéjét. A gyülekezet az igehirdetésre készülve énekelje, áldott legyen az Úr neve kezdetű éneket. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Ökumenikus ima hetünk kezdő estéjén nagy-nagy szeretettel köszöntöm kedves mindannyiukat. Isten, a mindenható Isten, a Teremtő Atya. Hiszed-e ezt? A mai estén ezt a gondolatot szeretném kibontani, és ezt a kérdést én is lelki szemeimmel egész héten végig kísértem. Bízom benne, hogy a jelenlévőknek nem kell különösképpen bizonyítani Istennek a mindenhatóságát, az ő atyaságát, hiszen azért vagyunk itt mindannyian, mert mi hiszünk a mindenható Istenben, a mi mennyei atyánkban, hogy mi mindannyian az ő gyermekei vagyunk. Úgy elgondolkodtam azon, hogy napjainkban olyan világban élünk, hogy talán nem is kell már ezt nagyon bizongatnunk, mert akik keresztényként éljük az életünket, mi meg vagyunk erről győződve, de azok, akik nem érdeklődnek a vallás vagy a hit iránt, azok már nem is nagyon kérdeznek rá. Volt idő, amikor még lehetett vitatkozni arról, Isten mindenhatóságáról, mi voltáról, az ő személyéről, de napjainkban, mintha ez már nem érdekelné az embereket. Az én életemben egyetlen egyszer történt meg, hogy egy alkalommal megkérdezték tőlem, hogy
miért hiszek én az Istenben, és hogyha van Isten, akkor én ezt bizonyítsam be neki. Nem tudom, hogy az önök életében előfordult-e már ilyen találkozás, és hogy önök mit mondanának, akkor a Szentlélek egy számomra is meglepő választ adott az ajkamra. Azt találtam mondani, hogy bizonyítsam be neked, hogy van édesapád. Számunkra, a keresztények számára az olyan egyértelmű, hogy Isten a mi mennyei atyánk. Azt nekünk nem kell bizonygatni, mert az már nagyon furcsa, hogyha valakinek azt bizonyítani kell, hogy neki van édesapja. És az is meglep engem, hogy a mai világban van egyfajta közöny. A hit, a vallás, a hit igazságok iránt. A mai estén ezért én nem teológiai igazságokat és érveket szeretnék felsorolni, hanem az Úr Jézus Krisztusnak az atyára vonatkozó tanítását szeretném felidézni egy-két szentírási idézetből, amelyet mindannyian nagyon jól ismerünk. Ahogy a nő imádságában atyának szólítja a Teremtő Istent, és ahogyan bennünket is arra tanított, hogy mi is atyánknak nevezzük őt. De a példázatokban, például a tékozló fiúnak a példázatában olyan szépen kifejti a mi emberi és atyai kapcsolatunkat. De ugyanakkor a Máté evangéliumának a 7. fejezetében, a 11. versben ezt meg is magyarázza. Ha tehát ti, gonosz létetekre tudtok jó ajándékokat adni gyermekeiteknek, mennyivel inkább ad mennyei atyátok jókat azoknak, akik kérik tőle. Az Úr Jézus Krisztus, mint atyát szólítja meg az Istent, és bennünket is erre tanít, hogy mi is így szólítsuk meg. És a mai estén tessenek megengedni, hogy egy picit az atyaságról elmélkedjek. Egyrészt úgy tekintsek rá, mint apámra, másrészt úgy tekintsek rá, mint én ugyan nem, de a jelenlévő között sokan vannak apák, és úgy tekintsek rá, mint atyára. Ez a három különböző megnevezés nagyon megérintett engem. Azt mondják a szakértők, hogy a mi istenképünket nagy mértékben meghatározza az édesapánkkal való kapcsolatunk. Az apám. Megvallom őszintén, a héten, ahogyan készültem a mai estére, eszembe jutott az édesapámmal való kapcsolatom, hogy én hogyan gondolok édesapámra, hogy ő milyen ember volt. Felidéztem játékos természetét, az első kutyust, amelyet ajándékba kaptam tőle, ahogyan tanított a biciklit javítani, de emlékezem az ő szigorára is. Nagyon mélyen megmaradt bennem az, amikor először úgy ült le velem beszélgetni, bár még fiatal voltam, mint férfi a férfival. És sohasem fogom elfelejteni az utolsó beszélgetést, amelyet halálos ágyánál kimondatlanul, csendben folytattunk. Amikor megtört, elgyengült teste mellett álltam, mintha feltette volna kimondatlanul is a kérdést, mit szeretnél? És én kimondatlanul azt válaszoltam, talán elérkezett az idő, hogy menjél nyugodtan.
majd én boldogulok valahogy. Sose fogom elfelejteni az utolsó sóhajtást, és ahogyan akkor elköszöntünk egymástól. Most a héten sokszor eszembe jutott édesapám, hogy milyen meghatározó személyiség is volt az életemben, bár nem élt sokáig. És feltesszük a kérdést, hogy vajon milyen apákra lenne a mai világnak szüksége? Vajon miben kellene, hogy segítsenek az apák a gyermekeiknek? Úgy gondolom, hogy mindannyian egyetértenek azzal, hogy minden gyermek arra vágyik, hogy felnézhessen az ő édesapjára, hogy büszke legyen rá, hogy tekintély legyen a szemében, aki biztonságot ad, aki védelmezi, aki tanítja, aki neveli, aki szereti, ha kell, megöleli. Az én gyerekkoromban még a vessző is előkerült, ha kell, akkor fenyíti. De hogy ezt érezzük, hogy ezt mindannyian valahogy szeretettel fogadjuk, még akkor is, hogyha fenyít bennünket. Hát így gondolunk az apára, az apánkra. És én szeretném megszólítani a jelenlévő édesapákat. Hogy látják önmagukat? Önök milyen édesapák? Számíthatnak önökre a gyermekeik? Büszkék önökre? Meghallgatják önök a gyermekeiket? Van önök között párbeszéd? Felnéznek önökre a gyermekeik? Vajon milyen apára lenne szüksége az önök gyermekének? Vajon milyennek kellene lennie egy édesapának a mai világban? Azt mondják a szakemberek, hogy az édesapákkal való kapcsolatunk nagymértékben meghatározza az Istennel való kapcsolatunkat, és nem csak az örömteli pillanatok, hanem a sérülések és a sebek is meghatározóak. Amikor a gyermek azt érzi, hogy az édesapa elhanyagolja a gyermekét, hogy ez nagyon mély sebet hagy bennem. Amikor bántalmazva érzi önmagát a gyermek, mert az édesapa túlságosan szigorú. Amikor apának a jelenléte hiányzik a gyermeknek az életéből, mert lehet, hogy jó szándékkal van távol, mert dolgozik, vagy éppen kiküldetésben van, vagy lehet, hogy elváltak a szülők, és már apa nem lehet ott a gyermekével, de az is lehet, hogy már nem él az édesapa. Hogy ezek mind-mind hatással vannak ránk. Hatással vannak a gyermekekre, és hatással vannak az édesapákra. És azt mondják a hozzáértő szakemberek, hogy mindez az Istennel való kapcsolatunkra is kihat, hogy mi hogyan tekintünk a mennyei atyára. Mi mindannyian megtapasztaltuk a mennyei atyának a gondoskodó szeretetét, szembesülünk az életünkben nehézségekkel, és az Istennel való kapcsolatunk az egészen más, mint az édesapánkkal való kapcsolatunk. Akár azt érezzük, hogy időnként távol van tőlünk az Isten, akár azt érezzük, hogy időnként az a nehézség, ami velünk történik, az talán Istennek az intő tanítása, talán időnként hiányzik a párbeszéd köztem és az Isten között, de nagyon megnyugtató, hogy az Isten
ettől függetlenül jelen van az életünkben. És hogy az Istennel való kapcsolatunk, mint az Atyával való kapcsolatunk, az olyan, mint a tékozló fiú és az apa kapcsolata, hogy az egy folyamat. Nem lehet azt mondani a gyermeknek egy bizonyos életkorban, hogy édesapám és a köztem lévő kapcsolat ilyen, mert ez fejlődik. Mint ahogyan a tékozló fiúnak is a kapcsolata az édesapjával. Az Istennel való kapcsolatunk is egy folyamat, ami fejlődik, ami változik, ami időről időre más oldalról fontos az életünkben. De egyetlen egy biztos dolog van a mennyei Atyával való kapcsolatunkban, hogy őrá nem mondhatjuk, hogy elhagyott bennünket, hogy nem szeret bennünket, hogy nem gondoskodik rólunk, hogy nem áll a hátunk mögött, és nem számíthatunk rá. És lehet, hogy azt mondják a szakemberek, hogy az édesapánkkal való kapcsolat meghatározza az életünket, de szerintem az édesapánktól kapott sérülések is pont azt erősítik bennünk, hogyha felismertük a mennyei Atyának a szeretetét, hogy a mennyei Atya egészen más, mint a mi édesapánk. Sokkalta, de sokkalta másabb. Sokkalta, de sokkalta jobb. Csak ez a világ eltereli a figyelmünket. Egy kedves történetet hallottam, állítólag megtörtént, hogy papnövendékek sétáltak, itt vannak a papnövendékeink, és a papnövendékek között külföldön történt, különböző országból érkezettek voltak, és éppen egy afrikai, meg egy európai sétált a Róma utcáin, és az egyik afrikai növendék megszólalt, hogy hallod? Kérdezi az európai, hogy mit? Hát, hogy a tücsök, hogy hogyan ciripel itt a városban. Azt mondja neki az európai kispap, hogy ugyan, hagyjad már. Itt Rómában egyébként is annyi tücsök van, meg annyi ciripel, meg kifigyeli már ezt. De azt mondja, itt van. Nincs ott semmi, menjünk tovább. Ez az afrikai növendék csendben benyúlt a zsebébe, kivett egy érmét, és elejtette. És nagyon érdekes, hogy a járókelők rögtön felkapták a fejüket, és észrevették, hogy valami megcsörrent. De ugyanúgy az európai papnövendék is odafordult. És azt mondja, hogy látod? Ennek a pénzcsörgésnek a hangja nem sokkal volt erősebb, mint annak a tücsöknek a ciripelése. Ezt mégis hányan észrevették? Mi is így vagyunk egy picit az életben, hogy nagyon hamar elterelik a figyelmünket. Most gyorsan megkérdezem, hogy mi volt az utolsó mondat, amit mondtam a példázat előtt? Emlékeznek rá? Miről beszéltem? Hát a tékozló fiú és a mi Istennel való kapcsolatunk, hogy az is egy folyamat. Ugye, hogy milyen hamar el lehet terelni az embernek a figyelmét. Még az Istennel való kapcsolatunktól is. És hogy erre tudatosan kell odafigyelnünk, hogy ezt a kapcsolatot tudatosan kell ápolnunk. Mindannyiunknak az életében vannak édesapánkhoz és a mennyei atyánkhoz köthető történeteink, vannak jó tanácsok, amelyeket tőlük láttunk vagy hallottunk, tőlük tanultunk. Egy ilyen atyai jó tanácsot szeretnék végezetül mindenkivel megosztani, ami egy picit mind a három apaképre, az apámra, az apára és az atyára is vonatkozik. Ez a jó tanács arról szól, hogy egy nehéz sorsban élő fiatal ember megkérdezte az édesapját, hogy adjon neki tanácsot, hogy hogyan élje az életét. És azt mondta az ő édesapja neki, hogy
fiam, én azt tanácsolom neked, hogy életedben aludj mindig jól, egyél finom dolgokat, és legyen otthonod. És a fiú egy picit szomorúan kérdezett vissza, de hát apám, mi ezekben hiával vagyunk. Hogy lesz nekem ételem, hogyha időnként éhezünk? Hogyan fogok én tudni jól aludni, amikor sokszor nincs hova lehajtani a fejemet? És hogyan lesz nekem otthonom, saját otthonom, ha milyen szegények vagyunk? És ez az édesapa így folytatta, hogy fiam, ha tiszta lesz a lelkiismereted, becsületes munkával fogsz a mindennapokban fáradozni, akkor egy jól átdolgozott nap után, tiszta lelkiismerettel fáradtan, bárhol leteheted a fejedet, mert jól fogsz aludni. És hogyha életedben megtapasztalod, ha majd esetleg bőségben is lesz részed, hogy majd finom falatokat eszel, és lesz benned önfegyelem, önuralom, és azt fogod tudni mondani az utolsó falat ételre, hogy ezt most nem. Mert erényes emberként fogod élni az életedet, akkor bármilyen ételt fognak eléd tenni, az éhes ember számára minden egyes falat étel finom, és ízleni fog. És az otthon? Hát nem tudod, hogy van mennyei atyád, aki ezt az egész világot neked teremtette, és mi mindannyian az ő gyermekei vagyunk, és bárhova mész, ez az egész világ a te otthonod. És mindenhol otthon, és jól érezheted magad, ha hiszed, hogy az Isten a te atyád. Hiszed-e ezt? Ámen. Nagyon szépen köszönjük Szocska Ábel, Nyíregyházi Egyházmegye megyéspüspökének az igei gondolatait az édesapjáról. Köszönjük, hogy beavatott ezekbe az intim pillanatokba is. Köszönjük az apáknak mondott üzeneteit, én magamra vettem. És köszönjük, hogy a mennyei felségre, mint atyára mutatott rá. És köszönjük, hogy nem csupán a pénzcsörgés, hanem a tücsökciripelés szépségét is fölmutatta, és kívánatossá tette. És köszönjük azt, hogy ezekkel az utolsó gondolatokkal tényleg rámutatott arra, hogy bárhol alszunk, bárhol eszünk, bárhol vagyunk ebben a világban, hogyha Isten a mi atyánk, akkor megelégedettek lehetünk. És milyen nagy nyereség az Isten félelem megelégedéssel. Adjunk ezért hálát. Most imádságra hívom a gyülekezetet, az ima közösségnek a perceit először csendes, magunkba forduló imádsággal töltsük, és válaszoljunk Isten szavára, a helyünkön maradva, hajtsuk meg fejünket, és 1-2 percben tárjuk fel hálánkat és könyörgésünket mennyei atyánk előtt.
Köszönjük neked, mennyei Atyánk, hogy megszólíthattunk így a csendben, és köszönjük, hogy a te fiad Jézus Krisztus tanított is bennünket, hogy imádkozzunk. Kérem, hogy álljon fel a gyülekezet, és mondjuk el az Úr Jézustól tanult imádságot. Mi, Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. Most maradjunk így állva, és az eddigi gyakorlattól eltérően nem az apostoli hitvallást fogjuk elmondani, hanem az 1700 éves nicceai hitvallást, mégpedig úgy, ahogyan a boszai testvéreink megfogalmazták, többes szám első személyben. A kivetítőn lehet látni a szöveget, és én is fogom hangosan mondani, mondjuk el együtt. Hiszünk egy Istenben, mindenható Atyában, mennynek és földnek, minden látható és láthatatlan dolgoknak teremtőjében, és az egy Úr Jézus Krisztusban, Istennek egyszülött fiában, aki az Atyától minden időknek előtte született, a világosságtól való világosságban, igaz Istentől való igaz Istenben, aki született és nem teremtetett, aki egy lényegű az Atyával, és aki által mindenek lettek, aki mi érettünk emberekért, és a mi üdvösségünkért leszállt a mennyekből, és megtestesült a Szentlélektől és Szűz Máriától, és emberré lett, aki keresztre feszítetett mi érettünk Poncius Pilátus idejében, és szenvedett, és eltemettetett, és feltámadott a harmadik napon az írások szerint, és felment a mennyekbe, és ül az Atyának jobbján, és újból eljő dicsőséggel ítélni élőket és holtakat, és az ő országának nem lesz vége. És a Szentlélekben, Úrban és éltetőben, aki az Atyától ered, akit az Atyával és Fiúval együtt imádunk és dicsőítünk, aki a próféták által szólott. Hiszünk egy szent, egyetemes és apostoli egyházban. Egy keresztséget vallunk a bűnök bocsánatára. Várjuk a holtak feltámadását és az eljövendő örök életet. Amen. Foglalja helyet a gyülekezet. És most hallgassuk meg a helyi nagytemplomi evangélikus gyülekezet kórusának, énekkarának 2 énekét, amelyekkel erre az istentiszteletre készültek. Kérjük szeretettel.
Köszönjük szépen az énekeseknek, a karvezetőnek, az organistának, minden fönt szolgálónak a felemelő perceket. Köszönjük ezeknek az énekeknek is az üzeneteit, amelyek elmélyíthették a mostani istentiszteletnek a gondolatait. Legyen számunkra is Istennek az atyasága egy kézzelfogható mindennapi valóság. Hirdetem azt, hogy holnap és holnap után a Római Katolikus Társszékesegyházban folytatjuk az imaheti alkalmainkat. Holnap a kiírással ellentétben jelzést kaptam, hogy Szabó Tamás görögkatolikus lelkész helynök atya lesz a liturgus, és Pap Dániel baptista lelkipásztor hirdeti az igét. Az adakozás célja, amit a hét előtt megbeszéltünk, hogy minden esti gyűjtésünkkel egy kárpátaljai intézményt fogunk támogatni, mégpedig a Nagydobroni Árvaházat, a Nagydobronyban működő irgalmas samaritánus református gyermekotthont. Hogyha tájékozódnak erről az intézményről, akár református testvéreinken keresztül, akár az internetről, akkor fogják tudni, hogy jó helyre fogjuk fordítani azt az összeget, amely így befolyik. Isten áldja meg minden forintot és minden ide szánt összeget. Befejező éneket fogunk most énekelni. Az Úr csodásan működik, de útja rejtve van. Az Úr csodásan működik, kezdetű énekkel zárjuk majd az alkalmat, utána még egy áldást fogok mondani, és azzal zárjuk le az alkalmat. Amen.
Végezetül testvéreim, örüljetek, épüljetek, buzdítsátok egymást, jussatok egy értelemre, éljetek békességben, és a szeretet és békesség Istene lesz veletek. Az Úr Jézus Krisztus kegyelme, az Isten szeretete és a Szentlélek közössége legyen mindnyájatokkal. Ámen.